Jó reggelt kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket, önök a Heti TV-t, és a Pirkada című reggeli politikai magazinműsorunkat látják. M. Kende Péter vagyok, és már is itt van a stúdióban Gosztonyi Gábor, a pedagógusok szakszervezetének alelnök, akit nagy tisztelettel köszöntök, jó reggelt kívánok. Jó reggelt. És mint tudja, túl kellessünk először a kötelező gyakorlaton, tehát kérem szépen, a Luak, a zsinagóga és a zsidó naptár szerint 5784-et írunk, és Ádár Rison havának 26. napja van, ezzel szemben a Gergely naptár úgy szól, hogy 2024. március 6-a, szerda van, amikor is az eleolórák és az inezek ünnepelnek. A mai önkényesen kiválasztott születésnaposunk 91 évvel ezelőtt született Kármán György, zenetanár, orgonaművész, a rabbi képző liturgia tanszékének egykori vezetője. Ami az időjárást illeti, kérem szépen, nagyon-nagyon jó idő lesz. 18-20 fok között várható a maximális hőmérséklet. Igazán kellemes tavaszunk van. Remélem ez így is marad. De hogy mennyire kellemes mondjuk a anyagi helyzet, ezt nem tudjuk. Mindenesetre a középárfolyamokat illetően egyelőre nem nagyon örülhetünk. Kérem szépen, az euró az 3,96-on, míg az amerikai dollár 3,65-ön. Ez egyelőre annyira nem jó hír, de reméljük, hogy jobb lesz majd. És akkor nézzük, mi történik az oktatásban. Kezdjük a kompetencia méréssel. Az, hogy a rendszer akadozik, tehát az informatikai rendszer akadozik, azt lehet olvasni. Erről is egy kicsit azért érdemes beszélgetni, de hogy az is érdekelne, hogy lesz valami javuló tendencia, vagy ezt egyelőre felejtsük el? Már hogy a diákok eredménye? A diákok eredménye tekintve, persze, persze. Hát nyilván ez függ a kérdéssor nehézségi fokától, meg sok mindentől. Én inkább ezt a kérdést tenném föl, hogy az idei kompetenciamérésnek egyáltalán milyen adatait fogják nyilvánosságra hozni, és mi lesz titkosítva. Mert ugye nagyon sok olyan háttérinformációból leszűrhető, nagyon-nagyon sok olyan fontos adat, dolog, amiből például ugye tehát a pedagógusok szakszervezete évek óta mondjuk például a pedagógus hiányt azt körülbelül tiszta képpel meg tudjuk állapítani. Itt az intézményvezetők most éppen megint igazgatóknak a háttér jelentései, beszámolóiból azért ez nagyon gyorsan leszűrhető. Volt addig, amíg ezt gyorsan nem titkosították. Az eredmények meg tényleg fogalmunk is, meg kell várni, aztán meg lehet nézni. Tudjuk, hogy a statisztika az innen is lehet jó, meg onnan is lehet jó, és két teljesen ellentétes dolgot fogunk vizsgálni. Azt már ugye beszéltünk többször is arról, hogy a pedagógus béremelése kapcsán is, hogy egy újabb feszültségforrást visznek be a tantestületekbe. Kinek, mennyivel, miként emelkedik a bére. De továbbra is szeretném megkérdezni azt, adva van egy tantestület, ahova által az esetek egy részében, nem tudom milyen részében, az igazgató, az tulajdonképpen a tantestületből kerül ki. Bármint úgy, lesz belőle igazgató. Hát ez volt így sok-sok évvel ezelőtt, most bárhonnan bárki ejtőernyővel oda kerülhet, hiszen a tankerület, illetve a Klebersberg központ nevezi ki őket. De ezt akarom kérdezni, hogy egy igazgatónak, aki tantestület élén áll, mit kell néznie inkább? Lefele kell néznie, tehát a munkatársai felé kell néznie, vagy fölfele kell néznie a kinevezését, vagy a felé, aki őt kinevezte. Akár itt a kompetencia méréssel kapcsán is fölmerült bennem ez a kérdés. Hát kinek az elvárása szerint, ugye? Hogy a normális az az lenne, hogy egy intézményvezető, egy igazgató nyilván azt az iskolai közösséget képviselje, és az ő érdekeiben próbáljon szakma politizálni. Direkt teszem hozzá ezt a jelzőt még, mert itt ránk sütik, hogy mi az iskolában is pártpolitikát akarunk. Szó nincs erről, mindig is szakma politikai szempontból néztük a dolgokat.
Ez talán egy picit könnyebb, ha valóban az adott nevelőtestületből úgy emelkedik, tehát úgy kerül igazgatóségbe, hogy valóban a nevelőtestület is, a diák önkormányzat, a szülői munkaközösség is támogatja. De azért az elmúlt 11 néhány évben nagyon-nagyon sok olyan hír érkezik, hogy abszolút fölülről teljesen idegen külsős érkezik, tulajdonképpen na itt ő már NER megbízottként veszi át egy-egy iskola igazgatását, és ott nyilván, mivel valakik valamiért érdemei elismerése mellett lefele-fölfele buktatták, vagy csak egyszerűen alkalmasnak találják arra, hogy a végrehajtó szerepet megcsinálja, akkor őt kinevezik, és itt szándékosan a végrehajtó szerepet, mert nagyon-nagyon kevés tényleges olyan döntés van még mindig az igazgatók kezébe, ami mondjuk döntő befolyással lehet egy-egy iskola vagy egy-egy nevelőtestület életére. Akkor nézzünk egy másik kérdést. Nemzeti alaptanterv. Nyilvánvaló, hogy a nemzeti alaptanterv kapcsán is kell az érdekképviseleti szervezeteknek tárgyalásokat kezdeményezni. Mi az, amit nagyon szeretnének elérni, mondjuk záros határidőn belül? Mert csak azért is, mert ez is így a levegőben van ez a nemzeti alaptanterv, tehát lebeg valahol, és nem biztos, hogy egy átlag néző, egy átlag hírfogyasztó érti, hogy mi is ez az egész. Jó, ezt akkor három részre bontom. Egyrészt igen, mi is úgy gondoljuk, a kormány azonban nem, mert minden áron azon van, hogy a szakmai kérdésekből, tehát például a nemzeti alaptanterv tárgyalásából az érdekképviseletet, a szakszervezeteket ki óhajtja zárni, majd ő a saját maga által létrehozott korporatív testületeivel egyeztet. Tehát itt is van egyfajta, mondjuk így, hogy ellentét és éles különbség a kormányzat és a pedagógusok szakszervezete elgondolása között. A NAT, ugye a Nemzeti Alaptanterv, az sajnos még ha csak lebegne a levegőben, az jó lenne, mert ez azt jelenti, hogy ez egy könnyed valami, mert ennek kéne lenni, egy keretet kellene biztosítani. Ja, a NAT-nak ahhoz, hogy egy 21. századi oktatással, valóban a készségek, képességek, kompetenciák fejlesztésével alkalmassá tegyük a fiatalokat arra, hogy aztán a munkavilágának és egyébként a saját boldogulásuknak messze menően meg tudjanak felelni. Jelenleg a 2020-ban életbe lépett nemzeti alaptanterv minden csak nem ez. Tele van hihetetlen sok fölösleges lexikai tudással, amit egyszerűen ha akarja, ha nem a gyerek, le kell tolni a torkán, és akkor itt fölhívnám most a figyelmet arra, hogy arra föl kell készülnie a kollégáknak is, és most ez lesz talán az egyik következő lépésünk, hogy hát ha valaki vette a fáradtságot és olvasta Orbán Barázsnak ezt a Konzervatív fordulata az oktatásban című ilyen eszéjét, abban egészen elképesztő és hát azt gondolom, hogy középkori feudális gondolatokat megvalósító ötletek vannak, és ha ezt tényleg végig fogja vinni a kormány, akkor nem tudom, hogy mivé lesz a magyar oktatás. Azt nem értem, hogy, és ezt a nemzeti alaptanterv kapcsán is kérdezem, hogy arra képezni a fiatalokat, én ezt egyfelől értem, hogy a munka világába majd helytálljanak, de valahogy ez olyan futószalagnak tűnik, úgy első hallásra, lehet, hogy én érzem rosszul. Nem, ez most a tendencia, hogy a futószalag mellé próbálunk most kibocsátani diákokat, de nem ez lenne a cél. Amikor arról beszélünk, hogy a 21. századi munkavilágának megfelelő munkaerő lehessen, akkor itt erre a modern oktatás már abban gondolkodik, hogy tudjon az illető alkalmazkodni, képes legyen értelmezni dolgokat, ha kell, akkor tudjon váltani. Ehhez viszont nem lexikális tudás kell, hanem ehhez együttműködési készség, a csoport dinamikában való részvétel. A bizony-bizony jelenlegi miniszterünknek volt egy nagy mondás, hogy ez a mindenki merjen nagyot álmodni. Merjen álmodni és próbálja meg megvalósítani önmagát, találja ki önmagát. Tudjon olyan döntéseket hozni, ami részéről tudatos, és nem a fősodorra megy, vagy hogy még inkább azt mondja, tehát ne egy birkanyás szellem legyen, hanem olyan készségekkel, képességekkel legyen fölvértezve, ami tényleg egy olyan
felnőtt életre predesztinálja őket, ami egyrészt boldogsággal tölti el őket, tehát tényleg azt csinálja, amihez kedve van, amihez ért, amit szeret, és egyébként ez pedig be tudjon illeszkedni a teljes munkavilágának az elvárásai közé. Értettem. Hogy haladnak a tárgyalások, az egyeztetések? Most még mindig várnak az államtitkári válaszra, vagy már történt valami? A sztrájktárgyalások most még egyre állnak. Most itt az elmúlt héten, szerdán és pénteken is két darab ilyen úgynevezett monitoringbizottsági ülés volt, ahol ugye az Európai Bizottság, a magyar kormány és aztán a civil szervezetek közöttük, a szakszervezetek is ugye tárgyalnak és megbeszélnek fontos dolgokat. Na ott elnökünk Totyik Tamás például felvetette, és egyelőre nem süket fülekre talált, hanem egyelőre úgy néz ki, hogy kormányzati szándék is van. Ez megint egy szerintünk viszonylag jelentős lépés, hogy a tavaly, tehát a 2023. évre tervezett egyébként ugye jelentősebb pedagógus béremelés összegét, azt fordítsák a NOKSOS, tehát a nevelés oktatás közvetlenül segítő kollégáink bérfejlesztésére, és úgy néz ki, hogy most talán el fogjuk tudni azt érni, hogy a jelenlegi garantált bérminimum, ez 326.000, egy néhány száz forinthoz képest plusz 20%-ot fognak kapni. Nagyon reméljük, hogy januártól visszamenően. Tehát azt gondolom, hogy vannak jelentős lépések és sikerek, és igen, most próbálunk fölkészülni a NAT megújítására, megváltoztatására, hiszen lejár, ugye a 4-5 év most a kormánynak, bár eddig még sose láttuk, gyanítom, hogy nem is volt, elő kéne állnia egy olyan hatástanulmánnyal, ami megnézi, hogy a 2020-ban bevezetett NAT-nak hova vezetett, hova futott ki, mik az eredeti, jó kis szótanalizist kellett csinálni, mi az, amit megváltoztassunk. De mondom, még egyszer utalnék Orbán Balázsféle eszére, hogy azért itt megint olyan gyökeres, katasztrofális fordulatok lehetnek, ami borzasztó. Tehát az, hogy most itt a gender szemléletet ki akarja vezetni, vagy egyáltalán nem akarla beszélni, ez egy dolog, de hogy ilyenekről polemizálgat, hogy a darwini elméletet is ki kéne rakni, meg nem tudom én. Tehát egy olyan konzervatív, középkori feudalizmus szintjén álló gondolkodásmód van, aminek egyébként szerintem semmi köze a konzervativizmushoz, mert ugye az a címe az eszének, azt hiszem, hogy konzervatív fordulat az oktatásban. Hát azért a középkor és a konzervativizmus ez két teljesen külön irány. A konzervatív eszme, mint ilyen, ez a 19. századi polgári eszmék között az egyik jelentős ilyen eszmeáramlat. Úgyhogy nagyon résen kell lenni, és a kollégáknak is oda kell tenni magukat. Mi, ahogy 2020 előtt is, a pedagógusok szakszervezete biztos, hogy egy szélesebb körben ki fogja kérni a kollégák véleményét, megint össze fogjuk gyűjteni majd az adatokat. Csinálunk egyrészt egy igénylistát, tehát mi legyen az új NAT-ban, illetve nyilván a kormányzat által remélünk, hogy elénk tárt változatokat, nyilván szét fogjuk szedni atomjára, és mindenre lesz véleményünk. És akkor oké, mikor kell az új NAT-nak előállnia? Jövőre? 2021? Hát az új NAT-nak lassan jövőre, igen, mert 5 évenként kellene. Tehát idén már el kell kezdeni azt a munkát legkésőbb ősszel, hogy aztán mondjuk ez 25 tájékára, 25 szeptembertől bevezetésre kerüljön. Mondom, mi csak reménykedni tudunk, hogy egy pozitív elmozdulás lesz, és nem további lexikai anyagok gyerek torkán való lenyomása. Oké, hogy most állnak a sztrájktárgyalások, készülnek valamilyen akcióra? Addig is? Hát nézem, konfederáció szinten most pénteken az SZDF Visegrád utcai irodája előtt fogunk tartani egy kvázi nőnapi megemlékezést, hiszen a gyermekvédelemben nem csak a gyermekeket éri sajnos bántalmazás és abúzus, hanem az egész rendszer úgy, ahogy van bántalmazó, és ez bizony a munkavállalókat is érinti, és tudjuk, hogy hát a gyermekvédelemben is, ahogy egyébként az egészségügyben, szociális terület, egész más terület, egyéb más területein, és az oktatásban is, ugye a nők nagyon-nagyon erősen felülreprezentáltan vesznek részt. Tehát itt próbáljuk fölhívni, nem ez a szakszervezeti avit hervadóvirág száraz zsömle stílusból kilépünk, és azt mondjuk, hogy itt olyan problémákra szeretnénk ráirányítani a figyelmet. Itt most kihasználjuk azt, hogy a gyermekvédelem, mondjuk azt, hogy
fókuszba került, hozzáteszem, ezek a problémák évek óta, évtizedek óta megvannak, a szakszervezetek és egyéb civil szervezetek folyamatosan jelezték. Nagyon sajnálatos, hogy egy ilyen eseménynek kell ahhoz bekövetkezni, hogy ismételten mondjuk felszínre kerüljön ez a téma, de ha már itt van, akkor azt gondolom, hogy addig kell ütni a vasat, amíg meleg. Aztán március 15-én nyilván itt a civilek több akciót is terveznek, úgyhogy van folyamatosan mozgás. Tárgyalásokat meg nyilván erőltetjük. Lehet, hogy nem, hál' Istennek nem kell erőltetni a sztrájk tárgyalásokat, hiszen most ezen a monitoring bizottsági ülésen fölvetésünket egyelőre úgy néz ki, hogy befogadja a kormány, és megnézi, hogy mit lehet tenni, akkor azt gondolom, hogy ez már egy jelentős siker a szakszervezetek számára. Ami ugye azt is jelenti, hogy itt a különböző programokat nézzük, hogy hát a sztrájktárgyalás pontjait egyébként pipálgathatjuk. Legközelebb is lesz még miről beszélgetnünk. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm a megkeresést, minden jót, viszontlátásra.